Kedves jó testvérek, január 1-jét az egyház a béke világnapjának nevezi. A szentatyák erre a napra mindig írnak egy szép elmélkedést, egy levelet mindannyiunknak, és felkérnek, hogy az áldott békét szolgáljuk, terjesszük. Szent Ferenc atyának is ugye jelmondata az volt, Uram, tégy engem a békéd eszközévé, hogy ahol békétlenség van, oda békét vigyek. Hát hol van békétlenség? Hát én azt látom, hogy nagyon-nagyon sokfelé békétlenség van. Békétlenség van a világban, a munkahelyeken, a családban, és sajnos sokszor önmagunkban is. És talán hát ez az első dolog, ahol békét kellene teremtsünk. Hogy megelégedjünk azzal, amit Isten bölcsen nekünk ajándékba adott, szellemi, fizikai képességeinket, lehetőségeinket. Igen, a jó Isten minket Erdélybe, Dél-Erdélybe hívott életbe. Itt vagyunk itthon. Ez a mi otthonunk, ez a mi hazánk. És majd, ha eljön a végóránk, valahol itt fognak keresni bennünket az angyalok, a jó Isten szín elé vigyenek. Fogadjuk el. A nagyra vágyás, a kapzsiság, a mohóság, a kell nekem, hát hogy mondjam, békétlenséget szül az ember szívébe. Én azt láttam házszenteléskor, máskor is, Istennek legyen hála, anyagi szempontból mindannyian, hál' Istennek, jól fel vagyunk tarisznyálva. Van meleg étel, ruha, lehetőség a tanulásra, kibontakozásra, növekedésre, lehetőség a szeretetre. Igen, mert minden, ami körülöttünk van, egyetlen egy célt szolgál, hogy szeressünk, hogy szeressük egymást, hogy elfogadjuk, hogy lépésről lépésre próbáljuk meg a másikat kibontakoztatni. Nagyon-nagyon fontos lenne, hogy békét teremtsek önmagamba. Ez a nyugtalanság, ez a ziháltság, ez a vibrálás sajnos békétlenséget teremt az ember szívébe. Az év elején milyen jó lenne, ha mindenki elgondolkozna. És azt, amit Isten neki adott, azt megelégedve elfogadná, és neki állna az új esztendőbe azt, amilyen van, szépen, szeretettel kamatoztatni. Nem mindig azt nézzük, hogy másnak milyen van, nem mindig arra gondoljuk, hogy másnak bezzeg, mennyire jól megy. A magunk ajándékait. Jobb, ha az ember saját dolgát ott, ahol van, becsülettel végzi, mintha más dolgába mindenhol beleütni az orrát, és azzal foglalkozna. Én azt gondolom, hogyha 8 milliárd ember szépen, mindenki a maga otthonánál a járdát leseperné, és békével élne, akkor béke lenne a világba is. Családok. Igen. Biztos, hogy mindig lesz egy szebb, erősebb, okosabb férfi, vagy egy csinosabb, bájosabb nő, aki miatt elhagyhatnád feleségedet, férjedet, szétverhetnéd családodat. Ő Isten ajándéka. Olyan szépen mondjuk, ugye, amikor az eskü szövegét elmondják a fiatalok az oltárnál, amit Isten egybe kötött, azt ember ne válassza szét. Te akkor, amikor az oltárhoz jöttél a férjeddel, feleségeddel, úgy érezted, hogy ő Isten drága ajándéka.
Isten rád bízta, te vagy az ő mentőve. Te kell őt szeretettel, türelemmel elvigyed a mennyek országába. Összetartoztak. Ezért férj elhagyja apját, anyját, testvéreit, feleségével tart, és ketten egy testé lesznek. Igen. Fontos lenne, hogy ez a béke meglegyen a családban. Mert neked jó Isten egy ilyen mackót szánt, aki még közben-közben duzzog is, meg szanaszét hagyja a holmiát, meg nem tudom, vécefedelét se csukja le mindig. Legyen áldott az ő neve. Próbáljunk meg békét teremteni a családjainkba, a társadalomba. Én azt gondolom, hogy munkahelyünkön, közösségeinkben. Ne a másiktól várjuk el, hogy értelmet adjon az életünknek, ne a másiktól várjuk el azt, hogy boldoggá tegyen bennünket, hanem abban a nagy műben, a magunk kis fogaskereke életét szépen, hát hogy mondjam, működtessük. Megvan a magam kis szelete, és úgy, hogy senkit nem bántok, végzem a magam feladatát. Milyen jó lenne? Én azt hiszem, hogy egy olyan munkahelyen, ahol az ember jól érzi magát, csodákat tud tenni. Ott, ahol az ember saját akaratát minden áron érvényesíteni akarja, hát ott a többiek félreállnak, és legfennebb hagyják, hogy csináljad, de magányos maradsz, kisodródol a partra. Igen. És béke a világba. Direkt egy könyvet írtam Flüi Szent Miklós életéről, mert ő ugye az imádság által visszavonult a magányba, és mint remete élte az életét. Svájc védőszentje lett. Imádkozott az áldott békéért. Úgy gondolom, hogy nagyhatalmaknak mi hiába írogatnánk leveleket, vagy nem tudom milyen petíciókat, attól nem lenne béke. De próbáljuk meg imádkozni a békéért. Döntsük el, hogy naponta elmondunk egy-egy imát, fohászt azért, hogy Isten tényleg erőt adjon a nagyhatalmaknak, hogy elcsendesedjenek. És akár úgy, mint a, hát a maffia, hogy ez a rész az enyém, ez a tiéd, osszák el a világot szépen, nyugodtan. Nagyhatalmaknak ugye jóguk van. Az erdőben is a csúcsragadozók azok, hát nagymacskák, ugye az oroszlán, meg ezek bizony azt csinálnak, amit akarnak. De mégis az lenne jó, hogy valamilyen módon megtalálják az áldott békét. Igen. Én hiszem, hogy Jézus Krisztus, mikor a szívünkbe ültette a béke utáni vágyat, nem valami elvont fantáziát rakott oda, nem valami utópiát kergettett velünk, hanem igenis valami olyan célt fogalmazott meg, amit becsületes kitartó munkával meg lehet valósítani. 2023, milyen jó lenne, hogyha a béke éve is lehetne. Milyen jó lenne, hogyha tényleg Ferenc pápa béke üzenete eljutna mindannyiunkhoz, és mi ezt komolyabban vennénk. Én látom azt, hogy egy családban az indulatok alább haladnak, akkor a gyerekek elkezdnek teljesíteni, tanulni, haladni. Nemrég egy nő megkeresett fiával, hogy az iskolából kidobták, hogy tele van a gyerek rossz jegyekkel, intőkkel, botrány, botrány hátán. Már mondjak valamit ennek a gyereknek, de ez olyan vehemensen, olyan lendülettel mondta el nekem, hogy éreztem, hogy mindjárt én is elkezdek vibrálni. Hallgattam egy darabig az édesanyát, és kérdeztem, hogy
ön hogy van a kedves férjével? Az, hogy jön ez ide? Hát mondom, én csak úgy megkérdeztem, hogy igen. Azt mondja, nem ez így jött ő, hogy róla beszéljünk, a gyereknek adjak tanácsot, mondjam meg, hogy hogy viselkedjen. Próbáltam elmondani a néninek, hogy hát a gyerek csak lereagálja azt, ami a családban van. Ott mindenki magas hangnemben beszél, szegény gyerek feszült, ideges, és logikus, hogy kileng. Olyan dolgot is csinál, ami nem jó, nem szép. Az első dolog az lenne, hogy teremtsenek ők otthon maguk között békét. Az a nő magába teremtsen békét. Gondolom a férjével kapcsolatát rendezze. És utána, gyere szívem, sétáljunk egyet. Mondd el anyukának, mi a probléma, mi a baj. Na gyere, megeszünk egy fagylaltot. Valahogy így. És helyreállna a gyerek nyugalma, derűje, békéje. Ő is megfutja a maga köreit, de mikor körülöttünk feszültség, harag van, akkor nem mást vegyek számba, hanem gondolkozzak el azon, hogy én hogy viselkedek. Ha valaki úgy érzi benne, szívében, hát hogy mondjam, forponton vannak az indulatok, akkor nem mást okoljon, hanem ő maga üljön le, és gondolkozzon el azt, hogy mentem oda a másikhoz valamit kérni, hogy mondtam el másiknak a véleményemet, mert valószínű, hogy szálka voltam. És hát aki szúr, attól az emberek távol maradnak, elmagányosodsz, és nem szívesen lesznek az emberek a te társaságodba. Békétlenség lesz körülötted. Igen. Én mindenkit arra biztatok, hogy ülj le, és teremts nyugalmat magadba. Van egy halhatatlan lelked, az a legfontosabb. Az csak a bűn ragadhatja el tőled. Semmi más. A gonosz léleknek nincs keze, hogy elvegye te életedet, békédet, lelkedet, de te oda tudod adni gyűlölködéssel, haraggal, ellenségeskedéssel. Igen, adná az Isten, hogy boldogságos szűzanya ott legyen előttünk. Az Isten szülő szűzanya ünnepe január 1-e. Igazából ugye a 8-at, ezzel lesz kerek karácsony ünnepköre. Szűzanya megőrizte nyugalmát. Gondoljunk arra, amikor Betlehembe József szállást keres, és biztos, hogy nem csinál jelenetet, hogy teremtés koronája, még egy valamire való kéglit se tudsz nekem összehozni, hol szüljen meg a gyereket, na nézte oda az ember. Akkor menekülni kell Egyiptomba, nem kezd kárpátlódni, hogy isteni gondviselés, na aztán oda ne rohanjak. Meg se szültem a gyereket már menekülni, azt se tudjuk hova. El tudja fogadni békétlenség nélkül. És folytathatnánk tovább. Ugye Jézus első nyilvános beszédét Názáretbe elmondja, elérkezett az Úr esztendeje, a szeretet országát, meghirdeti Jézus Krisztus. És az emberek nem tudják elfogadni, felviszik a hegyre, letaszítsák. Jézus elment, de Mária ott maradt. Békét szomszédokkal, ezek után megtalálni nagyon nehéz. És akkor később is, hányszor, de hányszor, nagy csütörtök, nagy péntek, és Máriával megmaradt az áldott béke. Nem átkozza meg a világot, Heródest, Pilátust, Kaifást. Ott van az első pünköskor, imádkozik, szolgáló szeretettel valószínű az apostoloknak főz, takarít utánuk, ágyat vet.
melléjük térjel a Szentlélek kiáradásának napján. Igen, Isten anyánk legyen példaképünk a béketűrésben, a békehordozásban, a béketeremtésben. 2023 boldogságos szűzanyával induljunk el békét teremteni önmagunkba, családunkba, a társadalomba, a nagyvilágban. Amen.